Ő már könyvezik. Nem nyúlunk semmihez nem szabad hozzányúlni. Csak nézetet. Jóra? Hol? Hanna Madrid. Mindjárt csak. Hát látod, ők Figyelj, van veletek szülő, Hát mit dolgozok? Rakom fel tudva. Ja, Imre. Imre. Ott vagy te meg, nem? Igen. Itt van ilyen izék, állatok, mindenek. Ilyen buzi állatok. Itt is van egy állat. Ott is van egy állat. Meg itt is van egy állat. Felrúgunk. Ha gulyás. Mondtam, Gulyás József. Csak nézem, mennyi kell. Olyan annyi kell van, mint Gulyás. Nézd csak, Gulyás József. Nézd csak. Hanna, gyere. Nézd, Gulyás. Gulyás József. Úgy jó, aha. Azt a csillagok a falon. Harsányi István, de csúnya vagy. Pók. Mit? Fú, de utána Még egyszer megkérem utoljára, tessenek közelebb jönni. Valaki úgy gondolja, amíg a tájékoztatókat helyet foglalnak a szőnyegen. Le lehet. Na, Attika, tessék, miért tud? A szőnyegen. A szőnyegen. Innen videózunk. Ha megálljunk hátrébb, akik nem ültek, megálljunk már. Mikor légy szíves a cipőfűzőt közben, ha nem ülsz le, akkor megálljunk hátrébb, jó? Jó, rendben. Szeretettel köszöntöm a könyvtárunkban. Egy rövid tájékoztatót tartok, utána már tőlem elmondani. A múzeumban arról értesültek, hogy 1530-ben alapították magát az iskolát, és hát az iskolával egy időben a könyvtárat. Könyvtárunkban 843 000 könyvtári egység található. Van egy kiemelkedő sajátosságának a könyvtárnak, és pedig az, hogy az említett állomány elég nagy támadás volt, slavistataki diákok és tanárok gyűjtötték össze. Ez nem csupán a múltban történt így, hanem a jelenben is, és reménység szerint a jövendőben is. Ez egy élő hagyomány tulajdonképpen, hiszen mind a mai napig elég sok könyvadomány, illetve könyvhagyaték